December 16-ától a BKK járatai a taxik, a kerékpárral, a motorkerékpárral közlekedők használhatják a Lánchidat. A híd felújítása folytatódik, többek között a műemléki elemek rekonstrukcióját és a járdaépítést végzik el. Értesülhettünk tavaly évvégén a hírekből. A Mi Hazánk elfogadhatatlannak tartja a több mint fél éve fennálló állapotot. A Lánchíd mindenkié. A Mi Hazánk közlekedési kabinettjének felhívására érkeztünk ma ide kerékpárjainkkal, hogy teszteljük a rendszert, de csúfos kudarcot vallott. A KRESZ előírásainak megfelelően haladva pár kerékpáros is elég ahhoz, hogy torlódást okozzon a Lánchídon. A felújítás hamarosan befejeződik, és Karácsony Gergely Budapest lakógyűlés formájában teszi fel a kérdést a budapestieknek. Szerinted milyen legyen a közlekedés a Lánchídon? Továbbra is sűrűn és dugók nélkül járhassanak a buszok, vagy a felújítás előtti, a jelentős dugók ellenére is? A Mi Hazánk budapesti elnökeként arra buzdítok mindenkit, hogy válassza a régi forgalmi rend visszaállítását. Mivel az autósok elől elzárták a Lánchídat, az ott áthaladó autós forgalom Budapest más hídjainak forgalmát terheli. Igen, itt hiába használja az indexet, hogyha átlépi a záróvonalat. Szemből jön a kerékpáros. Igen. Eléggé leszorítja a kerékpárosokat, nem veszi figyelembe. Attól, mert a Lánchídon nem hajthatnak át a személygépkocsik, még nem lesz kevesebb az autósok száma. Összességében nem gyorsítja Budapest áthaladó forgalmát. Az életveszélyes belvárosi kerékpár sávok felszámolása és újragondolása előremutató lépés lenne, de a Lánchíd és a rakpart időszakos lezárásával elmondható, hogy a belvárosi közlekedés halálát voltaképpen Karácsony Gergely okozza. Ha legközelebb Budapesten, a dugóban ülsz, jusson eszedbe, hogy ezt Karácsony Gergelynek köszönheted. Több alkalommal kifejtettem már, most csak egy mondat erejéig térnék ki ismételten rá, hogy nem a kerékpárosok ellen vagyunk, hanem az észszerűtlen döntések az életveszélyes belvárosi kerékpár sávok ellen. A Mi Hazánk mozgalom álláspontja szerint a Lánchíd mindenkié. Így újra meg kell nyitni a személygépkocsi forgalom előtt. A belvárosi kerékpársávokat pedig vagy a mellékutcákban kell kialakítani, vagy a 6 méter széles járdán, de semmiképp nem az autósok elől egy teljes sávot leválasztva a körúton.